Ez egy videónapló első része egy olyan utazásról, ami valamilyen formában már egy évvel korábban meg kellett volna történjen, de egy figyelmetlen autós kórházba juttatott és hosszú időre ellehetetlenítette nekem, hogy elmászkáljak a világban. De most végre pótolhatjuk a dolgot. Bele is vágunk hát az eddigi és talán életünk legnagyobb autós túrájába, ami során körbeutazzuk Skandináviát. Rögtön az első napon törlesztjük magunk felé a tavalyi dél-svédországi kirándulásunk egy elmaradt pontját, és megnézzük a svéd mérnöki teljesítmény egy szép példáját, amit én csak multiduktnak nevezek. Ugyanis egy helyen található egy viadukt, egy vízlépcsős csatorna hajóknak és egy vasúti híd. Mi a véleményed, László, az első szállásunkról? Hát nagyjából valami ilyesmire vágytam pont. Ahol lehet úszni, természetes vízbe. Élőlények is vannak, viszont emberek csak mi. Mármint szúnyogok? Hát szúnyog az van, de semmi sem tökéletes.
Sziasztok, ez az első reggelünk, és hát igazából már olyan 1-2 órányira vagyunk Morától, ami ugye azért fontos célpontunk, mert itt akarjuk megnézni a Szent Ivánéi ünnepségeket, ahogyan azt Svédországban ünneplik. Persze nem maradunk ott tűzgyújtásig, mert sok utat kell megtennünk, és hát az első nap leginkább autózással ment el, 600 kilométert jöttünk, nem számítva a komputat, és hát fárasztó volt. Végül is a második táborhely volt a nyerő, az első az éppen egy horgászbulinak adott otthont, úgyhogy a második szállásunkon viszont teljes magányban voltunk, tudtunk úszni, illetve hát én a tóban. Az élővilág is itt volt, viszont emberek nem. Hát itt már érződik a napfénynek ez a furcsasága, hogy ugye a nappalok azok nagyon hosszúak, és egészen nem is ment le a nap, mármint folyamatosan pirkadt az ég alja, vagy piros lett, és hát nagyon hamar újra fönn is volt, úgyhogy az alvás kezd kihívássá válni már most az első éjszakán. Szerencsére van szemkötőnk, úgyhogy a későbbiekben valószínűleg ezt alkalmazni is fogjuk. Hát mivel hogy ilyen korán fönn is van a nap, ezért hát mi is már korán fönn vagyunk, most 5 óra van, de már 4 óta fönn vagyunk, úgyhogy hát eddig így alakulnak a dolgok. Nyilván kiavatlanok vagyunk, de nagyon szép itt. Úgyhogy megyünk tovább, nem sokára csak reggelizünk. A második napon már a svéd hegyvidék lábánál akarunk lenni, hogy megnézzük, miként ünneplik a svédek a Midsomart, ami olyan, mint a dánok Sankthangs ünnepe, ami magyarul Szent Ivánéi. Itt még tök jól tartottuk a menettervet, így volt még időnk sétálgatni is, mielőtt elkezdődött volna az ünnepség.
Hasznos info, hogy ez olyan ünnep, amikor Svédországban minden zárva tart. Nincs szerencsénk a svéd skanzenekkel, mert valahogy mindig akkor érünk oda hozzájuk, amikor már nem igazán aktívak. Ezen az úton sincs ez másképp. A második éjszakát kénytelenek vagyunk az autóban tölteni, mivel a nagy szél miatt igazából csak egy alkalmas táborhely van a környéken, és az már foglalt. Itt már le kell takarni a szemünket, hogy rendesen tudjunk aludni. Mivel nálam ennek az útnak a fő célja az északi madárvilág megfigyelése, hangsúlyt fektettem rá, hogy minél hamarabb próbáljuk elérni a finn határt. Betty persze el nem ítélhető módon azért igyekszik nem csak vezetni egész nap, hanem színesíteni a svéd szakaszt is pár megállóval és programmal. Ilyen volt a Skuleberget is, ahova tényleg érdemes felmászni a kilátásért. És ismét megnézünk egy már bezárt skanzent. Skellefteåban egy 19. századi fahíd az egyik látnivaló, illetve az úgynevezett templomfalu. Svédországban a 16. században kötelezővé tették a hétvégi templombajárást, ezért meg kellett oldani, hogy a környékről ide látogató emberek meg tudjanak szállni valahol. Erre a célra hoztak létre ilyen falvakat. Ezek némelyike ma is aktív.
Egy szabad kempingben állunk meg éjszakára, ahol előre foglalható szauna is van. Bár erről ugye nem tudtunk, tehát nyilván nem is foglalhattuk le. Mivel épp eseget az eső, és már késő éjszaka is van, nem állunk neki sátrat verni, ismét az autó lesz a szállásunk. Reggel ismét egy templomfalut nézünk meg, majd sétálunk egyet egy közeli erdőben, ahol ízelítőt kaphatunk a lapföldi moszkító helyzetről. Erre egyébként majd bővebben is kitérünk a következő videóban. Pár nap kimaradt a legutóbbi bejelentkezés, illetve az első bejelentkezés óta, és hát egy kissé kaotikus volt ez az utóbbi pár nap. Mindig nagyon későn sikerült szállást találni, nem is mindig sikerült, és emiatt nem is tudom most itt hirtelen nektek összefoglalni az elmúlt napok eseményeit, de majd narrálva, videókkal és képekkel illusztrálva ezután lepörgetem nektek. A lényeg az, hogy átértünk Finnországba, igazából Rovaniemi, szóval Lapföld fővárosa alatt vagyunk, nem is tudom mennyivel, néhány 10 kilométerrel, ami azt jelenti, hogy a sarkkör alatt néhány 10 kilométerrel. Holnap ezt a vonalat át fogjuk lépni, és hát reméljük, hogy most már napjában kevesebb autózással és több sétával és egyéb dolgokkal fog telni. Azért volt idefele is jó pár érdekes dolog, de azért a főszerep az a hosszas autózásé volt. Szerencsénkre most megtaláltuk ezt a helyet még időbe, így fürdőzésre is marad idő, meg mindenféle fölkészülésre, amire az utóbbi napokban nem volt, mert hát általában ilyen 10 óra körül sikerült leparkolni valahova, és hát 11 előtt nem kerültünk ágyba. Egyébként már arra is érdekes volt az éjszakai napfény, mert körülbelül 1-2 órára megy le csak a nap már arra. Itt nem is tudom, hogy lemegye. Lehet, hogy itt már nem is megy le, de minden esetre a szemkötő az hasznos. Érdemes letakarni a szemet, mert hát aki nem tud nappali fénybe aludni, annak mindenképpen kell. Az utóbbi időben egyre jobban alszunk, tulajdonképpen az előző éjszaka már teljesen jó minőségűt aludtunk, és hát reméljük ma is minden jó lesz. Holnap pedig megyünk a sarkkörön túlra, és kezdődnek az igazán izgalmas dolgok, legalábbis reméljük. Úgyhogy én most itt, mivel mindjárt lemerül a kamera, ezért be is fejezem, és jöjjenek az elmúlt napok eseményei dióhéjban.
Mivel az előző monológomat fáradtan és szétesve adtam elő, nem vettem figyelembe, hogy általában lineárisan adom elő az utazásaink történetét, szóval mire ideérünk az események láncolatában, már mindent láttatok, ami eddig történt, így eltekintünk attól, hogy újra lejátszuk nektek dióhéjban az eddigi történéseket. Inkább lezárom az első videót, és hamarosan jelentkezünk az izgalmas sarkvidéki területekről.